Ki látott? Én láttam már. Hogy Szerintem a benzének már búcsúztatunk. ebben egy kicsit nyolcas, de a másik utoljára. Átlag megjövök neked egy kerék. Szerintem ez már lehetetlen. Gurítsuk már így végig. Nem megy végig így neked, nem veszed észre, hogy nem Jó fogja fogni. szarul. Ebből már nyolcas. Ki tudom szedni még? A kereket? Nem. Nem, még talán hazagurul. Ez még hazamegy. Aha. Hát figyelj! Hogyha ilyen kerekkel meg Állj! Még elmegy a kerék. Közlekedési baleset történt szemben. Látod egy a golyóban esetet. Mondtam már Nem, ki volt? Hát de Ez meg sem volt húzva a külőd, bazd meg. én is azt hiszem, hogy elég hamar azért elfeldült kicsit. Hát ez akárhogy, de így azért nem szokott. Ó, nem. Láttam a Monti első kereket? Monti első kereket láttam már, így felgyúrva az egész idáig. A vitáló meg eltörve. Na, Geci, az enyém, azt tudja, hogy nem fog. Annak olyan ízételúja van, mi máson se tudja megízítani. Különböző barátnak csak, de... Mi? De tibik kell egy lobja. Ez már nem lehet. Hát meg, de többe kerül a küllőztetés. Ki kell fűzni, azt vissza kell fűzni. Tudok kerekes fűzni. Ó, van küllőhúzó, nálad meg csak húzó. Még pár küllő. Nincs. Normális, mert ez Mert különböző a ezt a kereket. küllőt már nem tudom Hát tenni igen, például. meg még ott a másik, ami mögötte van, az se biztos. De itt láthatok volna velem, Geci, olyan látványos. Talán még pont ezt felvettem. Kurva jó. Nem lehet. Nézzük már. Nyomjad, vártad. Nem merek ráni, mert akkor lehet, hogy megtörik. Ja, mert én rámegek, mert tudja, hogy azt nem fog. Már nagyon gond, de nem lehet. Fél, még eltörik a hátsó villa is. Még a hátsó villa is eltörik. Hát egy kis nyolcas van. Ezt ki lehet venni? Ezt mondtam, hogy ez garantában van, ez mi baja? Hát nem mondom. Mondtam, hogy garantában van ez a nyolcas. Nem tudom, már szokik vele. Az kurva jó. De már jobban nézzük az előbb. Látom csak is. Ezt felteszem a YouTube-ra, fiúk. Anyád! De miért megvan az is, hogy kitört? Mi?